Nekem ez volt a második terhességem, de az első az korán véget ért, korán elvesztettük, talán 8. vagy 9. héten. Ezért volt bennünk egy kis stressz, hogy vajon mikor sikerül. De nem tartott sokáig. Összességében talán a döntéstől, hogy gyermeket szeretnénk, 1 évre rá összejött. És teljesen problémamentes volt a terhesség. Jól voltam. Mi azért úgy készültük, hogy szeretnénk, hogyha ez minél természetesebben folyna a szülés. Én nagyon szerettem volna, hogyha otthon beindul magától, de nálunk generációsan mindenkinek örökké tartottak a terhességei, az összes terhességei, tehát erre azért egy kicsit számítottam, hogy nem lesz egyszerű. Betöltöttem már a 41. hetet, amikor befektettek a kórházba. Ez egy kis vidéki kórház, és itt az a protokoll, hogy aznap betöltött 41. héten be kell feküdni. És én azt gondoltam, hogy jobb a békesség, és nem annyira nagyon zavar, hogy befekszek, mert azt ígérték, hogy nem nagyon noszogatnak agresszívan. Az volt a megegyezés, hogy minden nap lesz egy terheléses, ez a CTG-s vizsgálat. Szerdán reggel indultak el maguktól a fájásaim, de hogy tényleg hajnalban, ilyen 3 óra körül. Tehát aznap már nem volt nekem terheléses teszt, egyáltalán nem kaptam aznap már oxitocint. A férjemet még reggel elküldtem a munkába, mert azt mondtam, hogy ez még nagyon messze lesz, hogy ebből lesz valami. Elment munkába, és 1 órát volt bent, amikor úgy gondolta, hogy ő ezt nem bírja, hogy én ott vagyok a kórházban, egyedül és szenvedek, és akkor eljött látogatási időbe, 10-től este 6-ig van látogatási idő ebben a kórházban, ami nagyon jó, és voltak éppen, mert hogy nem engedték be azért, hiába vajudtam. Ez volt nekem a legnagyobb dilemmám, hogy nagyon készültünk arra, hogy mi kiállunk a jogainkért, és mi tudjuk, hogy egy vajudó nőnek joga van ahhoz, hogy mellette legyen a párja. Ki is írtuk, kinyomtattuk a jogszabályt, és aztán nem tudtuk eldönteni, hogy én most vajudok, vagy sem. Hiába ott voltak a 3-4 perces fájások, hát nekem azt mondták, hogy még itt nincsen semmi, nyugodjak le, és pihengessek, hogy majd, hogyha lesz valami, akkor jó, hogyha lesz erőm, de nem esett jól egyáltalán egyébként feküdni, sokkal rosszabbak voltak a fájások, szóval akkor volt elviselhető, amikor álltam, hintáztattam a csípőmet, de hát szó se volt arról, hogy beengednék a férjemet, tehát kimentem hozzá, és ott ebben a közösségi kis térben, ahol ott látogatók, beszélhettek családtagok, ott voltunk. Én ott táncokáltam, sétálgattam, és lementünk a parkba, és akkor ott sétálgattunk körbe-körbe. Aztán ugye neki haza kellett mennie, mert a látogatási időnek vége volt, nekem vissza kellett mennem a szobámba. És ott lett kényelmetlen, ugye nem volt jó egyedül lenni, és akkor látták már stabilan a fájásokat, mondták, hogy már valószínűleg lesz valami aznap este, és talán ott el is kezdték így kipakolászni a kis dolgaikat, az elég ijesztő volt azért. Megkérdezték, hogy milyen ruhácskát készítsenek ki neki, akkor elmondtam, hogy nem szeretném, hogyha felöltöztetnék. Ezt fontosnak tartottam, hogy legyen bőr-bőr kontaktus. Kicsit húzták a szájukat, de végül is elfogadták. És akkor kérdezgettem, hogy hát mikor szólhatok a férjemnek, hogy mikor jöhet be, és akkor hát nyugodjak meg, még feküdjek vissza az ágyba, pihenjek, és majd szólunk neki, hogyha a szülőszobán leszünk.
De én ezt nem teljesen értettem, hogy hát a szülőszobára már csak szülni megyünk, nem? És hogy akkor előtte, a vajudás alatt miért nem tettem fel ezeket a kérdéseket, mert eléggé kis ettől is tartottam, és ezért készítettem föl a férjem mindenből, mert én elég alamuszi-nyuszi vagyok ezekben a szituációkban. Könnyen tudom álljam, hogyha azt mondják, hogy nem, akkor én azt elfogadom. De akkor már írtam a férjemnek, hogy hát már eléggé elkezdtem kitágulni, és hogy azért szerintem már vajudok. És bejött a kórházba, és nem akarták beengedni. A szülésznő kiment hozzá, amikor becsöngetett, és akkor előhúzta a jogszabályt, hogy hát ő neki joga van a felesége mellett lenni. A szülésznő akkor elment az alvó orvosért, hogy fölébressze, hogy akkor most mit csináljanak, és ő mondta, hogy bemehetünk az alternatív vajudó szobába, ami létezik papíron, nagyon szép képek vannak róla az interneten, de én azt hallottam a Facebook csoportban, hogy ezt nem szeretik használni, szóval én így felkészültem rá lelkiekben, hogy ebből nem lesz semmi. De hogy oda beengedtek minket, és úgy is nézett ki, meg kicsit olyan szag is volt, mint ahol nem nagyon jártak már néhány hete vagy hónapja. Egy ilyen francia ágy volt, meg hintaszék, meg labda, meg ilyesmi, meg egy kád, de hát eszünkbe se jutott, hogy most azt megpróbáljuk megtölteni, mert arra azért nem tűntek annyira nyitottnak. De akkor már eléggé a végén jártunk, tehát nem sok időt töltöttünk ebben a szobában, talán 1 órát, és akkor hívtak egy újabb CTG vizsgálatra, és annak a végén mégis oda jutottunk, hogy már tolófájásaim voltak. És sokáig tartott, talán 2-3 órán keresztül, nekem sokáig tartott a szülés, 4,5 kiló lett a kislányom, és minden történt. Tehát úgy mentünk oda, hogy próbáljuk meg természetes úton, megmondtuk, hogy nem akarjuk, hogy burkot repesszenek, akkor eltelt talán egy fél óra, mert megkérdezték, hogy mit szeretnék akkor, hogyha nem akarok búrokrepesztést. Hát mondom, jó lenne, hogyha tudnék még egy kicsit járkálni, mert így a lehető legrosszabb, hogy a hátamon fekszem. És hogy hát tud úgy is járkálni, hogyha burkot repesztünk, de végül is erre nem került sor, úgysem, hogy nem repesztettek burkot, mert senki nem segített föl, vagy adott lehetőséget arra, hogy én ott járkáljak. Onnantól végig a hátamon feküdtem. Ez egy újabb fájópont, hogy nem sikerült olyan pozícióban szülni, ahogy nekem jól esett volna, mert szerintem ez volt így a lehető legkényelmetlenebb. Így hallottuk, hogy a szomszéd szülőszobában így susmorognak maguk között, hogy hát mit gondolok, meg hogyan lesz így, hogy nem akar burkot repeszteni, meg hogy meddig fog ez így tartani. És akkor visszajöttek, és megint megkérdezte akkor már az orvos, hogy akkor most szerinte jó lenne, hogyha repesztenénk egy burkot, és akkor így oda nyúlt, és így azonnal megrepett a burok magától, tehát nem is végzett el semmit, hanem totál magától kipukkant, és arcon locsolta teljes mértékben. A végén vágni kellett, valószínűleg nem kellett, de ők azt mondták, hogy szerintük vágni kéne, mert ez nem fog kiférni. Én meg azt mondtam, hogy jó, mert már elfáradtam, illetve egy jó részében elég agresszívan könyökölt a hasamra az orvos, és
Emlékszem, hogy az összes levegőt kiszorította belőlem, és nem értettem, hogy így hogyan tudnék nyomni, hogyha nincsen semmi lehetőségem arra, hogy felszívjam magam, mert hogy minden szuszt kinyom belőlem. Megszületett Lenke, és a mellkasomra tették, és az első reakcióm az volt, hogy milyen szép, nyilván elfogult vagyok, de hogy sokáig benn volt, és eléggé ki volt simulva, nem volt ilyen ráncos kisbaba. De utána elkezdtek ott matatni lent, és viszonylag gyorsan el is vették Lenkét, mert hogy sok vért vesztettem, és ott feltétlen azonnal csinálniuk kellett a dolgukat. A férjem bepróbálkozott, hogy maradjon rajtam a gyerek. Kicsit így meg is fogta azt a steril lepedőt, amit a hasamra fektettek, hogy arra az eszközeiket pakolják, és szinte rácsapott a szülésznő a kezére, hogy most aztán már nyugodjon le, nekik ez a tér kell, erre itt mit képzel magáról, hogy a gyerek az anyjá lehet. Ő majd tartsa a gyereket. És hát a gyermek az teljes mértékben be volt bugyolálva, körbe, a férjem inkben, semmilyen lehetőség nem volt bőr-bőr kontaktra, és nagyjából 1 órán keresztül tartott ott a varrogatás. Ez nekem sokkal fájdalmasabb volt, mint előtte a szülés egésze. Az egy kínszenvedés volt, de nyilván el is voltam fáradva, gondolom, kicsit fáztam is, mert elég hideg volt ott a szülőszobán, és már nagyon nem akartam ezt az egészet. Nem is számítottam rá, hogy ennyire szenvedés lesz ez a része. Utána adták oda, hogy végeztek mindennel rajtam, ekkor sem csomagolták ki, rajtam volt a hálóingem, kitettem a mellemet belőle, és rárakták a gyermeket. Azonnal azt mondták, hogy lehetetlen, hogy én szoptassam úgy bimbóvédő nélkül, mert hogy nekem nem jó a mellbimbóm, ami meglepett, erre egyáltalán nem készültem föl, semmilyen módon. És így adták a gyerek szájába, és akkor ott valamennyit próbálkozott, de hát nagyon szenvedés dolog ez a mellbimbóvédő, nekem legalábbis az volt. Nagyjából majdnem 2 órát ott voltunk 3-asban, az mondjuk elég nyugodalmas volt, és 6 óra körül volt, hogy engem visszavittek a szobámba. A férjem pedig elment haza aludni egyet, hogy visszajöjjön látogatási időben. Én azt kértem, hogy a gyerek legyen mellettem végig, és nem szeretném, hogyha betolnák a csecsemésökhöz egyáltalán. Én ezzel a szilárd elhatározással érkeztem, és ez egyáltalán nem valósult meg már az első perctől, mert hogy azt mondták, hogy engem visszavisznek a szobámba, és pont most lesz majd a reggeli vizit a csecsemőknél, amúgy is ezen részt kell venni, és minden babát megvizsgál a gyerekorvos. Előtte nem egészen 2 órával vizsgálta meg a gyerekorvos a kislányomat, mert hogy megszületett. De hogy azt mondták, hogy utána okvetlenül visszahozzák. És én ott vártam a szobámban ébren, hogy mikor hozzák vissza a kislányomat, és nem hozták. Nyilván végtelenül fáradt voltam, minden porcikám azt üvöltötte, hogy aludjak, de egyszerűen nem tudtam aludni, úgyhogy nem tudom, hogy mi van vele, és hol van, és mit csinálnak vele, de érte menni meg nem tudtam, mert tényleg viszonylag sok vért vesztettem, és csöngettem a
szülésznőknek, hogy megkérdezzem, hogy mi a helyzet, és először azt a választ kaptam, hogy nem tudják, hogy mikor, és nagyjából egy fél óra, 40 perc telt el, amikor újra csöngettem, és akkor kértem erélyesebben, hogy én szeretném, hogyha visszahoznák a gyerekem, mert én ezt kértem. És akkor visszahozta, ő ment el a csecsemős nővérekhez, és hozta vissza a kicsit. És ez nagyjából jellemző volt arra az 5 napra, amit betöltöttünk. Besárgult, és emiatt kellett ennyi ideigben lenni. Nem is ezzel van a probléma, felkészültem rá. Ez szintén ilyen generációs jellemvonás nálunk, hogy mindenki besárgul, hanem hogy nem kommunikálnak egymással a csecsemős nővérek. És amit az egyiknek elmondok, és megbeszélem vele, azt újra meg kell beszélni, ugyanazokat a dolgokat a következő váltásnál. Nálunk probléma volt a szoptatással, annyira szenvedésnek éltem meg azt, hogy nem tudok rajta segíteni, hogy sír, hogy sikít, mert türelmetlen, és ő azonnal lenni akar, és fáj is, fizikailag is fáj az, hogy szoptatni próbálom, mert fáj ülni, de csak úgy tudok segíteni rajta, és talán a 3. napon döntöttem el, hogy akkor most ezt egy kicsit elengedem, kapjon tápszert, hogy ne tartson 1,5-2 órán keresztül egy szoptatás. És úgy éreztem, hogy majd otthon, nyugodalmas környezetben újra elkezdek próbálkozni, de most arra van szükség, hogy jól legyek mentálisan, kicsit összekaparjam magam ebből, hogy ez a végtelen szoptatás, fizikai fájdalmak közepette szerettem volna, hogy vége legyen. Haza akartam menni, és azt gondoltam, hogy minél többet van a fényben, annál hamarabb hazaengednek, és ezért meghoztam azt a döntést, hogy akkor kapjon tápszert. Ezt utáltam, ezt a döntést meghozni, mert én teljesen biztos voltam benne, hogy nekem nem lesz gondom a szoptatással, és úgy érzem, hogy az lett volna a fair, hogyha az első ezt közvetíti, ezt az érzést, ezt a döntést, és nem kell nekem újra és újra saját magammal megharcolnom ezt, és a csecsemős nővérrel is megharcolni ezt, mert értem, hogy szoptatásbarát a kórház, és ez nagyon pozitív, de egy ilyen szituációban szerintem kell egy kicsit az anya érdekeit is nézni. 4., 5. nap éjszakáján már nem is kellett, 2 óránként felkeltem fejni, és azt bevittem nekik, és az elégnek bizonyult, tehát nem volt ilyen probléma, csak cumis üvegből kapta meg. De emiatt is, hogy állandó küzdelem volt a csecsemős nővérekkel, mire hazaértem, teljesen elfáradtam ebben a témában, megérkezett a védőnő, mert ez a másik, amiről rengeteget tudnék beszélni, hogy a védőnők azok, ez a védőnői rendszer, ez mennyire szét van csúszva. De ott volt, és noszogatott a védőnő is, hogy szoptassak, és próbáljam meg, és minden rendben lesz, és az a legjobb a babának, hogyha szopizik, az nem elég, hogyha lefejem neki, és megkapja úgy. De nekem ez így lett jó, nekem így a kényelmes, és viszonylag megerőltető volt az, hogy ezt a harcot újra és újra meg kellett küzdeni a védőnővel, a gyerekorvossal, anyámmal, a nagyanyámmal, az anyósommal. Senki nem értette, csak a férjem és én, hogy mi így döntöttünk, és mi ezt így szeretnénk csinálni, és egyébként azóta is így csináljuk, azóta is lefejteni a tejet kap
a kislányom, és teljesen jól vagyunk. Köszönjük szépen, szeretjük, hogy mind a ketten meg tudjuk etetni, és szeretjük, hogy anyatejet kap. Valószínűleg ez sem segítette a mentális állapotomat, de nagyon hamar, nagyon rosszul lettem. A férjem visszament dolgozni a 2 hét apaszabadság után, és én sírtam voltaképpen onnantól, hogy elindult munkába, vagy tudtam, hogy el fog indulni munkába. Én szomorú voltam, hogy egyedül kell otthon lennem. Az volt a bajom, hogy nekem ezt csak én csinálhatom. Csak én tudom őt táplálni, csak én tudok neki anyatejet adni, nekem kell otthon lennem vele, ezt nem tartottam fairnek, és szerintem ez nem szép dolog ilyet mondani, hogy az ember nem szívesen van otthon a kisbabájával. Mert az kéne, hogy a törvényszerű legyen, hogy jön az anyai ösztön, és ezt így szívesen és feltétel nélkül csinálja az anya. Mert ő az anya, és ez a természetes, hogy gondoskodik a babájáról, és ezt szeretettel teszi. És én gondoskodtam a babámról, de nem szeretettel tettem, hanem azért tettem, mert muszáj volt, mert életben kellett tartanom. És csak tettem, és egy kicsi babától az ember nem kap úgy semmit nagyon cserébe, hiszen ő csak van, mint egy ilyen kis kavics, aki néha sírdogál, hogyha éhes, vagy valami kényelmetlen neki. És én főleg alig vártam, hogy elaludjon. Ha felkelt, akkor megetettem, megböfögtettem, és utána visszatettem aludni. Ez az elején működött is, amikor nagyon pici volt, és sok volt az alvásigénye. Nekem ott lett igazán nagyon nehéz, amikor egyre jobban elkezdett éber lenni, és felfigyelni a környezetére, és szórakoztatni kellett őt, és ott kellett lenni neki teljes mértékben, és őszintén, és figyelni rá, és szóval ez csak úgy működött, hogyha szívesen, szeretettel van ott neki, vagy lettem volna ott neki, és nem erről volt szó. Egyszerűen nem találtam meg benne magamban azt, hogy én ezt akarom csinálni. És ez végtelenül elkeserített engem, mármint, hogy én folyamatosan vártam, hogy túl legyek ezen az érzésen, és megérkezzek ebbe az anyaság dologba, és nem érkeztem meg az anyaságba, hanem csak szomorú voltam, és idegesített, hogy szomorú vagyok, és nem örülök a kislányomnak. És akkor nagyjából 2 hónapos volt a kislányom, amikor a férjem már szólt, hogy lehet, hogy most már segítséget kellene kérni, mert ténylegesen rengeteget sírtam. És akkor online kerestünk egy pszichológust, és az első alkalom végén ő már mondta, hogy szerinte nekem pszichiáterre lenne inkább szükségem, és aggódik egy kicsit, és akkor megjelentünk a pszichiáternél is, aki szintén kifejezte az aggodalmát, és arra jutottunk közös megegyezéssel, hogy gyógyszerre lenne valószínűleg szükségem, és ezt akkor el is kezdtem szedni. És így, hogy gyógyszert szedtem, és terápiára jártam, pszichológushoz járok azóta is,
most már fél éve, illetve a pszichiáterhez is, és onnantól, hogy elkezdtem járni, nagyjából 3-4 hét volt az, hogy azt éreztem, hogy most már élek. Tehát, hogy újra szívesen csinálom a dolgaimat. Lehet, hogy segített, hogy addigra betöltötte a 3-4 hónapot a kislányom, és láthatóan, egyértelműen kinyitott a világra. Most már őszintén azt tudom mondani, hogy szeretem a kislányom, és szívesen töltök időt vele, és nem gondolok úgy az elkövetkező napokra, mint szenvedésre, hanem szinte várom, hogy egyedül legyünk kettesben otthon, és eltöltsük a napot. És kíváncsian várom, hogy mit hoz még a jövő.